Ez a Novum, az Innováció, a Tudomány és a Technológia magazin műsora a 21. században. Köszöntöm Önöket, én Kocsisen Brigitta vagyok. Nézzük, hogy mivel készültünk mára. Színhelyesen. Magyar találmány a színtévesztés korrekciójára. Az én ismeretterjesztő tudósa. Kitüntették Patkós András részecske fizikust. Koronázási pálca és érmék. Barangolás Pálfi Géza történész kincsei közt. Mester és tanítványai, tudós palánták a KFK-iból. Nem is gondolnánk, de Magyarországon körülbelül 400 ezer ember színtévesztő. Mi nők ebből a szempontból szerencsésebbek vagyunk, mivel a rendellenesség az X-kromoszómán öröklődik, amiből nekünk kettő is van, így ha az egyik ágról bennünk is lenne a hajlam, kicsi az esély, hogy a másik kromoszómánkon is hordozzuk. Örömhír viszont a férfiaknak is, hogy van már megoldás a tipikusan őket sújtó problémára, ráadásul magyar fejlesztés. Egy színtévesztést korrigáló szemüveg, ami még jól is néz ki. Boros Tamás az MLS Pest megyei igazgatóságának munkatársa, jelenleg a Nagymaros FC középpályása, kedvenc csapata pedig a Real Madrid. Az egész életét behálózza a futball iránti szerelme. Egyetlen gondja van csak, színtévesztő. A színtévesztés az egy olyan fogyatékosságnak mondott probléma, amivel a férfiak rendelkeznek többnyire, mégpedig úgy, hogy a férfi népességnek a 8%-a színtévesztő, és ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy az emberi szemben lévő három receptor, ami a vörös, a zöld és a kék színre érzékeny, az a színskála mentén valamelyik receptor a zöld és a vörös közül eltolódik, rendszerint egymás felé. A színtévesztők ezért azokat a színeket, amiket ezeknek a receptoroknak a segítségével érzékelnek és kevernek ki, rosszul látják. Focistaként miben zavar téged az, hogy színtévesztő vagy? Nem is gondolnád, de nagyon fontos az, hogy a mezeket meg tudjam különböztetni egymástól, és hogyha olyan színárnyalatok vannak mondjuk az ellenfélnél, ami bezavar a mi hazai mezünkkel, akkor például a reakcióidőm nagyban lassul, hiszen fölnézek és hirtelen két ugyanolyan színű mezt látok. Előfordult már, hogy 10 perc után lecserélték, mert nem tudta megkülönböztetni, ki csapattárs és ki ellenfél. Éppen ezért döntött úgy, hogy megpróbál valamilyen korrekciós eljárást keresni a problémájára. Így jutott el a Műegyetem MOGI tanszékére, hivatalos nevén a Mechatronika, Optika és Gépészeti Informatika tanszékre, ahol dr. Ábrahám György szolgált neki megoldással. Mostanra értünk el egy olyan szintű megoldásra, ami gyakorlatilag teljes mértékben korrigálni képes a színtévesztést, mégpedig egy speciális szemüveg felrakásával. Ilyenkor azt csináljuk, hogy egy finom kis színszűrő réteget gőzölünk rá a szemüvegre, ha kell, akkor egy 0 dioptriás szemüvegre, ha kell, akkor egy dioptriás szemüvegre, és akkor ezen a szemüvegen keresztül jön be az a szín, ami a szem felé halad, és akkor a szemüveg úgy korrigálja a bejövő színt, hogy az éppen megfeleljen annak a színtévesztőnek, akinek a receptorai ugye nem jó helyen vannak. Ez egyenértékű azzal, mintha a receptorok érzékenységei helyére lennének tolva. Mondja, legyen szíves a nevét. Boros Tamás, kétessel a Boros. Hány éves? 25. A vizsgálatot egy részletes adatfelvétel előzi meg, ahol többek között rákérdeznek olyan betegségekre is, amik a színtévesztést befolyásolhatják. Ilyen lehet a cukorbetegség, a zöld hályog, sőt az erős alkohol vagy cigarettafogyasztás. Arra is rákérdeznek, volt-e már a családban színtévesztés, ez ugyanis öröklődik, általában anyai ágon. A vizsgálat körülményei sem elhanyagolhatóak. Például a kardinális kérdés, milyen fényviszonyok uralkodnak a helyiségben. Ezt a vizsgálatot nappali fényben kellene elvégezni, de mivel kint már besötétedett, ilyenkor egy beltéri helyen mesterségesen csinálunk nappali fényt ezzel a berendezéssel. Itt most olyan fény van, olyan színhőmérséklet, mint ami a kinti nappalinak megfelelő, és ezt az Ishihara könyves tesztet, ezt csak ilyen fényben szabad elvégezni. A vizsgálat három részből áll. Először a hagyományos Ishihara teszttel megállapítják, hogy fennáll-e a színtévesztés problémája. Bal. 17. Jobb oldalon. 21.
Bal. Semmi. Jobb oldalon. A D15 korongos teszt arra ad választ, hogy protanomál vagy deutér anomál a páciens, azaz a vörös vagy a zöld receptora tolódott el. Következő teszt ez a korongos teszt. Itt a feladat az, hogy itt vannak ilyen színes korongok. Most ezeket sorba kell majd rakni, ezek most rossz sorrendben vannak. A sorbarakás azt jelenti, hogy az egymás melletti korongokon a legkisebb színkülönbség kell, hogy legyen, így kiadva egy folyamatos színskálát, úgy, mint a szivárványban. Ez a végleges. A kiértékelés úgy történik, hogy megfordítjuk. Itt vannak a számok. 1. Igen. 2. 15. Igen. 14. 7. 9. És 8. Nekem azt kell figyelni, hogy a protán vagy a deután vonalhoz párhuzamosan alakulnak-e. Abból dől el, hogy a vörös vagy a zöld receptora hibás. Itt pedig világosan lehet látni, hogy ehhez a vonalhoz párhuzamosak, mert ez is párhuzamos vele, ez is párhuzamos vele, ez is párhuzamos vele. Tehát ez az, ami segíti a döntést, hogy látszik, hogy ezt kérem deután. Vagyis azt jelenti, hogy a zöld receptorral van gond. Azt, hogy milyen mértékű a színtévesztés, a tanszék saját fejlesztésű anomál teszterével állapítják meg. A vizsgálat során a gépbe nézve a páciensnek először színeket kell felismernie, majd egy tekerő segítségével magának kell színeket kikevernie. Ez alatt egy számítógépes program méri, hogy a normális színlátástól mennyire eltérően állítja be a vizsgált személy a türkiz, a sárga vagy éppen a lila színt. Páciens enyhe deutér anomál. Tehát Tomi esetében a zöld receptor eltolódása csak enyhe mértékű. Az eredmények alapján már ki lehet választani a megfelelő lencsét, amit egy próbakeret segítségével azonnal kipróbálhat a páciens. Na, mit lát? Hát sokkal több színt látok, sokkal nagyobb kontrasztokat, meg most nem folyik annyira össze, mint eddig, teljesen más, sokkal jobb. Ennyi színt még soha nem láttam. Nem csak a saját szemének színére csodálkozott rá, de a barátnőjét is most látta először. Más már nem is volt hátra, mint hogy ellenőrzésképpen, már a szemüveget viselve, Tomi újra elvégezze az Ishihara tesztet. 29. Úgy van. Tudja, mi az eredmény? Tökéletes színlátás. Nulla hiba. Jelenleg a szemüvegek a fejlesztés utáni szakaszban vannak. Jó néhány páciens viseli már őket kísérleti jelleggel, a széleskörű terjesztés pedig a most induló klinikai vizsgálatok után várható. Ha pedig az engedélyeztetés megtörténik, akkor ahogyan a dioptriás szemüveggel, úgy színtévesztő szemüveggel is meg lehet majd kapni a jogosítványt. Képzeljék el, hogy létezik egy Patkós András nevű égitest az univerzumban. Triplán lehetünk rá büszkék. Az égitest a Hungária típusú kisbolygók közé tartozik, és mind a felfedezője, mind a névadója magyar. Hogy miért is kapta ezt a nem mindennapi elismerést Patkós András, azt a következő percekben megtudhatják. Valahol, egy nem is olyan messzi galaxisban, kering egy kisbolygó a Mars és a Jupiter pályája között, félmillió társával egyetemben. A Patkós András égitest így egybeírva egy körülbelül 1 kilométeres szikla darab, 1 kilométer átmérőjű, ami ha az elemi számításokat elvégezzük, kiderül, hogy olyan körülbelül pi, tehát 3,14 négyzetkilométer, azaz 314 hektár felületű, szép nagy magyar terület valahol kint a naprendszerben. Felmerül a kérdés, ki az a Patkós András, hogy már saját kisbolygója is van? Részecske fizikus vagyok. Emellett pedig egyetemi tanár és számtalan tudományos cikk publikáció szerzője. Tudományos munkássága mellett, ami a részecske fizika, statikus fizika és kozmológia területére összpontosul, nagy hangsúlyt fektet a tudományos ismeretterjesztésre, az eredmények nagy közönséggel való megismertetésére. A tudós tulajdonképpen a társadalom számára kötelező jelleggel el kell számolnia azzal, hogy miért kapott támogatást, és hogy milyen társadalmi vagy gazdasági haszon származhat az ő munkájából. A Tudományos Újságíró Klubja az Évtudósa díjat még a 90-es évek elején alapította azzal a céllal, hogy az ismeretterjesztő tevékenységben aktívan résztvevő tudósokat is elismerje.
A díjat évente ítélik oda egy olyan tudósnak, kutatónak, aki kiemelten foglalkozik ismeretterjesztéssel, saját tudományterülete eredményeinek népszerűsítésével. A díjazottak között volt a teljesség igénye nélkül Marx György fizikus, Vekerdi László irodalom és tudománytörténész, vagy éppen Kordos László geológus. Az elismerés részeként a díjazottak nevét azóta egy-egy csillag, illetve kisbolygó viseli az égen. Így jutunk vissza a Patkós András égitesthez. Ugye a 348.407-es sorszámú Patkós András kisbolygót Sárnéczky Krisztián, az Akadémiai Csillagászat Intézet munkatársa fedezte föl 2005. májusában egy szép derült éjszakán, tehát 9 éve történt az eset, és immáron 9 évvel közel, egy évtizeddel később következett be az az állapot, amikor a Nemzetközi Csillagászati Unió kisbolygók nevezék tanáért felelős bizottsága elfogadta azt a javaslatot, hogy a év ismeret terjesztő tudósa díjat idén megkapott Patkós Andrásról nevezhessük el ezt az égitestet. Na de mivel is foglalkozik egy részecske fizikus? Ugye az orvos sem lát semmit. Az orvos is különféle berendezéseknek a jeleit tudja azonosítani a szervezetben végbe menő ilyen vagy olyan folyamattal, szimptomákkal a korábbi tapasztalat alapján. Pontosan ugyanezt csinálják a részecske fizikusok. Van a világra vonatkozóan egy alapvető ismeretük, és vannak berendezéseik, részecske gyorsítók, vagy éppen kozmikus sugárzást érzékelő detektorok. Ezeknek a jeleit próbálják interpretálni, értelmezni, megmagyarázni. Én elméleti részecske fizikus vagyok, én az ezen megfigyelésekből levont, legegyszerűbbnek tűnő következtetéseknek az értelmezésével matematikai, számítógépes, ha úgy tetszik időnként papírceruzás tevékenységet folytatok. A tudósnak érdeke, hogy több tudást szerezzen, hogy megismerje a természet igazságait, de kötelessége ezt az igazságot, vagy részigazságot megosztani a társadalommal. A gazdaság motorja, a társadalom átalakulásának hajtóereje a tudomány, kiváltképp a 21. században. Márpedig a magyar tudósoknak igen sokat köszönhet a világ. A Nature-ben jó néhány évvel ezelőtt megjelent egy szerkesztőségi cikk, amelynek a címe az volt, a 20. századot Budapesten csinálták. The 20th century was made in Budapest. A Magyar Tudományos Akadémia Lendület programjának Páfi Géza vezette kutatócsoportja a Szent Korona és a koronázások forrásainak tudományos igényű feltérképezésére vállalkozott. Az írott dokumentumok mellett a csoport kiemelt figyelmet fordít a tárgyi emlékekre is, ezzel gazdagítva az utolsó magyar királykoronázás 100. évfordulójára szervezendő koronázás kiállítást, amit 2016-ban a Magyar Nemzeti Múzeumban rendeznek. Mai összeállításunk két becses darabja, a koronázási pálca és a koronázási érmék. Lehet már senki nem él azok közül, akik ott voltak a legutolsó koronázáson, amikor IV. Károlyt koronázták magyar uralkodóvá. Ott is, mint a mesékben, az ünnepség során pénzt szórtak a nép közé. Ezek készülhettek aranyból, ezüstből, különböző méretben. Egy részét arra készítették, hogy szórták a koronázási mellett végén a nép közé. A másik fele viszont reprezentációs célokat szolgál. Különleges érme az úgynevezett felajánlási pénz. A képen az 5. Ferdinánd 1830-as szertartására készült érme látható. Egyetlen darab van belőle. 30-szoros dukátsúlyban, ami mai fogalmaink szerint 104 gram, tehát egy nagyon súlyos aranypénz, ebből kizárólag egyetlen egy példány készült, és ezt helyezték fel az oltárra. Nemrégen hallhattak műsorunkban a koronázási láda kalandos történetéről, a Magyar Tudományos Akadémia Lendület kutatócsoportjának új eredményei fényében. Amit most látnak, különleges a maga nemében, és az egyetlen, amelyet ismerünk, illetve ami megmaradt. Nem véletlen a gondosság, amellyel kézbe veszik. A magyar uralkodó koronázásokon voltak olyan tárgyak, amelyeket állandóan használtak, és a koronázási ládában őrizték. A Szent Korona, a jogar, az országalma, a palás. De voltak olyan tárgyak, amelyek minden egyes koronázásra elkészültek, amelyeket újra és újra legyártottak. Egy ilyen gyönyörű tárgyat tartunk a kezünkben,
amely 1792-ben az első budai koronázásra, első Ferenc szertartására készült. És ezt a nagy udvarmesteri pálcát Pálffy Károly, magyar királyi udvarmester emelte a magasba, és ezzel vezényelte az egész ceremóniát. Igen, a régi időkben nem volt hangosítás, nem voltak kivetítők, de a ceremónia menetét mégis irányítani kellett. Egy messziről jól látható tárgy, a koronázási pálca, pont ezt a célt szolgálta. Ma a Magyar Nemzeti Múzeum tulajdona, de egész kalandos módon került oda. A tájnak a különlegességét az adja, hogy bár forrásilag pontosan tudtuk, hogy a kora újkortól jelen volt az udvarmester kezében, az étegfogómester kezében ez a pálca, tehát ez is egy rangjelvény. Nem ismertünk belőle fennmaradt példányt, de nem csak a magyar történeti hagyomány nem ismert, hanem ezzel számos európai ország így van. És pont a lendületkutatásoknak a megindulásakor 2012-ben érkezett a hír, hogy Bécsben aukcióra bocsájtanak, akkor még egy közelebbről meg nem határozott, tehát az aukciós ház nem egészen volt tisztában avval, hogy mi a tárgy, de a leírások alapján természetesen a kollégáimmal együtt rögtön ráismertünk, hogy ez egy koronázáskor használt főudvarmesteri pálca. A dátum alapján pontosan tudtuk, hogy első Ferenc koronázására használták, és hozzá, mivel a Pálffy család bocsájtotta aukcióra, teljesen hiteles volt a tárgynak a forrása is. Különlegességét az adja ennek a csodaszép műtárgynak, hogy mindig a mindenkori uralkodó nevét és a koronázás dátumát is ráírták a koronázási botra, pálcára, tehát amikor a koronázást követően a magyar királyi udvarmester hazavihette ezt, a családi kincstárában megőrizhette, akkor egész életében emlékezhetett arra, hogy én Pálffy Károly első Ferenc budai koronázásán a mai Hadtörténeti Múzeum közelében, a Mária Magdolna templomban életem egyik legnagyobb eseményén vettem részt. 17-18. Századi forrásokból tudjuk, hogy az udvar készítette el a mindenkori koronázásra ezeket a botokat. Később valószínűleg ugyanúgy, ahogy a zászlós urak hazavihették a zászlókat, ez is a családi kincstárba kerülhetett. Ennek köszönhető, hogy ahogy azt az érmészek mondanák, verdefényes állapotban, és egyébként a gyönyörű eredeti fornéros dobozában maradt fönt. Ballon, rakéta és műhold kísérletek diákoknak. Ezek mind az Európai űrügynökség programjai, melyekben sikerrel vesznek részt magyar hallgatók is. Olyan megszállott tudóspalánták, akik egyetemük mellett a Központi Fizikai Kutatóintézet űrdozimetriai laborját tekintik második otthonuknak. Mentoruk pedig egy olyan mester, aki még az űrkutatás hőskorszakában startolt, és azóta számos műszere átlépte már a csillagosség határait. A természettudományos tárgyak hazai népszerűségének mélyrepülésekor történt, hogy négy kisgyermek képzelete egyenesen a kozmoszig szárnyalt. Nagyon büszke voltam magamra, amikor olyan 6 éves lehettem, és már tudtam, hogy melyik a göncölszekér. Én gyerekkoromban mosógépszerelő akartam lenni, mert az teljesen lenyűgözött, ahogy mindenféle alkatrészt láttam. A csillagok, mint minden embert, engem is érdekeltek. Kiskoromban imádtam nézni a Star Trek sorozatot. Fascinating. Mire az álmok tudományos érdeklődéssé fejlődtek, addigra az Európai űrügynökség is rájött arra, hogy légüres tér keletkezett az utánpótlás nevelésben. Ma már nem lelkesedik annyira egy fiatal. Amikor én kezdtem, akkor az űrkutatás, az űrrepülések, azok nagyon nagy szenzáció számba mentek, szinte minden második gyerek űrhajós akart lenni. Az ÉZA diákok számára hirdetett Rexus-Bexus nevű nemzetközi rakéta és ballon kísérletekre először 2010-ben pályázott egy maroknyi magyar egyetemista. Amikor először repült a kísérlet, akkor nagyon zordak voltak, emlékszem, az időjárási körülmények, és ezt a különleges kutatóballont, ezt nagyon alacsony szélsebesség mellett lehet csak útnak indítani, és egy teljes napon át vártunk, úgyhogy mindig be volt ígérve, hogy 1 óra múlva felbocsájtás, 1 óra múlva visszaszámlálás, és mindig csak törölve volt. És ez olyan izgalmat jelentett, amit én azelőtt még szerintem sose éltem át. Egy hallgató számára nem könnyű dolog ebben részt venni. Tehát a tanulmányok mellett itt teljesíteni igencsak magas követelményeket, komoly angol nyelvtudással,
rendszeres kiutazásokon részt venni az Európai Ürügynökségnél, ahol olyan vizsga jellegű számonkérések vannak, amik messze túlmutatnak egy egyetemi vizsgán, ez nagyon nehéz. A fizikusi pálya vonzásokkal és taszításokkal vegyes világát választó magyar hallgatók főbázisa a Központi Fizikai Kutatóintézet űrdozimetrikai kutatócsoportja. Itt fejlesztették a szovjet interkozmosz korszakban az asztronautákat érő kozmikus sugárzás mérésére szolgáló első műszereket, melyeknek modern változatú diákkísérletei az ESA programokban ott lesznek a ballonok fedélzetétől kezdve a rakétákon át a jövőre startoló EZEO műholdig. Itt az asztalon annak a műholdra kerülő verziójú Tritelnek a technológiai példánya van, amelyet mi is fel szeretnénk tenni majd az EZEO diák műholdra. Ez egy ilyen közel 1 kilós kis doboz tulajdonképpen, amely a hátsó részében tartalmazza azt a detektorrendszert, amely majd a mérést fogja megvalósítani. Ez egy olyan különleges detektorrendszer, amely a tér mind a három irányába tartalmaz szilícium detektorlapokat. A Tritel születése előtti első magyar fejlesztésű dozimetrikai eszköz a Pille egykor az űrverseny fénylő szerencse csillaga volt. Első generációjának születésénél, amelyet Farkas Bertalan vitt magával először a világűrbe, a diákcsapat szenior mentora Apáti István is jelen volt. Nem voltam sokkal idősebb, mint Balázs, mikor belecseppentem itt a űreszköz építésbe, különösebb segítség nélkül, és ugyanúgy éjjel-nappali munkával, mint ahogy ezt Balázs most teszi, kicsit hasonlóan. Egy olyan embertől tanulhatok, illetve egy olyan emberrel dolgozhatok együtt, aki tulajdonképpen egy generáció választ el, de ezt a generációt egyáltalán nem érzem. A KFKI diák műhelyének legtehetségesebbjei idén először jutottak be az ESA rakéta programjába, amely egy Orion típusú, közel 100 km magasságig jutó rakétát biztosít a hallgatóknak. A magyar csapat márciusban indul az Európai Űrügynökség észak-svédországi központjába, Kirunába, ahol bemutatják azt az új GM csöves rendszert, amely már a Triteltől és a Pillétől is független találmány. A rakéta nagyon nagy sebességgel hirtelen indul el, ami azt jelenti, hogy elképesztő gyorsulás lép föl, akár 25G is tapasztalható a repülés során, ezzel nem védeni kell a rendszerünket, valamint egy rakétakísérletben nagyon magas frekvenciájú rezgések. Az egész rendszer rezeg, vibrál, ezt is bírnia kell magának a kísérletnek, és akkor még olyanról nem is beszéltünk, hogy maga a hőtani probléma, például amikor egy rakéta nagy sebességgel halad, akkor a külső burkolata felhevül a súrlódás következtében közel 200 fokosra. Ez a hőmérsékleti óriási különbség, ami belül meg kívül van, ez egy nagyon erőteljes hőmérséklet bemászást fog jelenteni, ami eléri a kísérlet belső részét, és az súlyos károkat okozhat, ha nem megfelelően terveztük meg. Ez itt a GM cső. Az én feladatom a projektben a GM csövek mechanikai tesztelése. És a GM cső az egy gázionizációs detektor. Ez a lelke a műszernek, a szíve. Itt történik az az effektus, amit ki szeretnénk mérni a kísérlet során. És ez a detektált impulzus kerül majd be az elektronikába, és ez alapján fogjuk kiszámolni a mért dózist. Az én feladatom az, hogy miután a Geiger-Müller számlálóknak stabil 500 volt kell a működéséhez, és a fedélzet csak 5 voltot tud, így nekem a feladatom az, hogy előállítsam ezt az 500 voltot. Pontosabban, hogy találjak egy olyan kapcsolást, és megvalósítsam ezt áramköri lapkán, ami képes ezt a feladatot ellátni. Erről a két portról kapja a tápellátást, a kísérlet. Ez a rész itt, ami egy nagy katyvasz, ez egy feszültségstabilizált oszcillátor, ami előállítja a szükséges kvázi váltogató feszültséget a Cockcroft-Walton generátor számára. Én vagyok felelős az informatikai oldalért. Ez igazából főként az adatfeldolgozást és a kommunikációt jelenti. Ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag csak a főlövés után kapcsoljuk be a nagy feszültségű tápot, ami a GM csöveket ellátja, és ezt egy szoftveres parancssal kell tudni fölkapcsolni és lekapcsolni, teszt módban meg bármi egyéb kérdéssel kapcsolatban is. Na, az nagyon ciki lenne, hogyha valamiért ezt a szoftver úgy döntene, hogy le kell kapcsolni a mérőegységet, mert akkor gyakorlatilag nem mérünk semmit. S hogy a jövőben beérik-e a földi űrközpontok műszer romantikájával, vagy a csillagosség sem szab határt álmaiknak, az csak egy lehetséges marsutazás döntheti el. Amikor az ember csak azt várja, hogy mikor lesz fölbocsájtás, és utána, amikor ez repül, amikor elindul, amikor látjuk, hogy útnak indul, és mi figyeljük az irányítóközpontban az első érkező adatokat, nézzük, hogy merre jár, és izgulunk, hogy vajon a következő percben is működni fog-e, hát az leírhatatlan.
valami, amiben az embernek benne van a munkája, ő forrasztotta azokat, amik benne vannak, és bízik benne, hogy működik, és hát általában működik is. Ez nekem valami lenyűgöző érzés. Mai adásunk véget ért, de remélem velünk tartanak jövő héten is, amikor bemutatunk önöknek egy olyan non-profit szervezetet, amit a legsikeresebb magyar startupok együtt alapítottak. Céljuk, hogy itthon is terjesszék ezt az új típusú vállalati kultúrát. Ha tetszett a műsorunk, adásainkat visszanézhetik a Duna Televízió videótárában, vagy a www.novumtv.hu oldalon. Észrevételeiket, kérdéseiket pedig várjuk e-mail címünkre, az info@novumtv.hu-ra. Én búcsúzom, viszontlátásra! A műsor az új Széchenyi terv keretében a magyar kormány támogatásával, a kutatási és technológiai innovációs alapfinanszírozásával valósul meg.